A zeneiskola tanulóinak jóvoltából még hangszer bemutató is színesítette a Németváros jóvodában megrendezett szilva magvalással egybekötött rozmaringos szuhért. Ezen a városrészen nagy hagyománya volt a lekvárfőzésnek, ahhoz, hogy időben elkezdhessék a munkát, az asszonyoknak már előző nap ki kellett magvalni a gyümölcsöt, amit már hajnali fél ötkor feltettek az üsbe, aztán felváltva kavargatták, hiszen csak késő délután lett kész. Különösebb recept nem volt, de némi adalék hozzáadásával finomabbá lehetett tenni a kifűt lekvárt. Ez ma abszolút naturebeset, cukor se semmi. Bár most éppen valaki mondta, hogy hallott egy olyat, hogy majd ami az üst alján marad, abba fogunk tenni nagyon erős fekete csokoládét. Cukrot semmi, de fekete csokit, állítólag ez egy különleges dolog, és tésztasütemény használtam, majd ki fogjuk próbálni. Elvetettük, locsolta István bácsi, az eső is locsolta, és végre rámehettünk a gyerekekkel most szeptembertől, és ott meglepetés várja a gyerekeket. Pálovics Négyszene Ágota intézményvezető helyettes az óvoda hátsó részén található újonnan befüvesített területre invitálta a gyerekeket, ahol a labdajátékok mellett ugrálóvárazni is lehetett. Az óvoda több mint 100 négyzetméteres udvarát a közelmúltban újították fel a szülőkkel közösen összefogva, ezzel a nappal ezt is ünnepelték a dolgozók és a gyerekek. A cuhérnak már régi hagyománya van Németvároson. Régen Németvároson a német emberek, az idősebbek, a fiatalabbak is összegyűltek. Cuhérba hívták egymást, ahol tollat fosztottak, kukoricát morzsoltak, beszélgettek, fontak, szőttek, kézimunkáztak. Itt tanulták meg a fiatalok tisztelni az idősebb embereket, itt tanulták meg azokat a fortélyokat, amit majd ők is használni tudnak a munkafolyamatokat a későbbiekben. Úgy gondoltam, hogy a mai világban nagyon fontos, hogy a Kárschiffert kör most már eléggé kibővített tagjai megjelenjenek az óvodánkba, és majd itt a gyerekek előtt fejtsék a szilvát. A szervezők bíznak benne, hogy sikerül hagyományt teremteni, és minden hónapban rendeznének egy ilyen családi napot.